Bertalan Flórával beszélgetek Egerben. Flóra, sok szép agykondról sikered, megkérlek mesélj néhányat. Hát egyszer vizsgáztam, és kicsit izgultam előtte, és nem voltam benne biztos, hogy jól fog menni. És aztán használtam a vizsga közben a 3 új technikát, és akkor így meg is tudtam nyugodni, és könnyebben eszembe jutottak a dolgok, amiknek eszébe kellett, hogy jusson. Magad elé képzelted a tanárt, és kérdeztél tőle talán? Hát igen, meg tehát a szóbelin az anyukámat, aki német előtt képzeltem el, az írásbelin, meg akik összeállították a vizsgának a feladatait. És jött az információ? Igen, jött. Viszont egyszer, amikor gyakoroltam, akkor visszaüzent a vizsgabizottság, hogy hát ők ezt nem mondhatják meg. De amikor megkértem, hogy akkor legalább valamit segítsenek, akkor azt mondták, hogy jó, azt egy kicsit segítenek. És mi lett a vizsga eredménye? Hát sikerült. Sikerült. Szuper. Milyen sikered van még? Hát a mindennapi életben hát ugye használom a fejfájás kontrollt, és az is sokszor segített. És volt egyszer, hogy este, és nagyon fájt a fejem, és tudtam, hogy azért, mert már nagyon el vagyok fáradva, de annyira fájt, hogy elaludni se tudtam tőle. És akkor legalább 2-szer megcsináltam a fejfájás kontrollt, és utána annyira elmúlt, hogy utána ki tudtam magam aludni, és akkor reggelre teljesen elmúlt már. Óriási. Van egy kis testvéred, Áron, nemrég született. Veled van egy figyelemre méltó történeted. Elmesélnéd? Hát az volt, hogy amikor még anyukám poszakjában volt, akkor szubjektívan kommunikáltunk, és ugye anyukámmal is beszélgetett, meg apukámmal is, de főleg velem. És hát olyasmi volt, hogy például nagyon sírt, és megkérdeztem tőle, hogy mi a baja, és akkor elmondta is, hogy tornázzunk, mert hogy beszorult neki a levegő, vagy valami ilyesmi, és utána rögtön jobban lett, és akkor abba hagyta a sírást. Ez még magzati korban? Ja, nem. Megszületése után? Akkor megszületett utána, de amikor még magzat volt, akkor meg, ha mondjuk, például azzal volt egy ilyen, hogy mi legyen a neve. Például azzal volt egy történet, hogy anyukámnak közölte, hogy őt Áronnak fogják hívni. És mondta anya, hogy kérdezzem meg azért én is, mert hogyha mi van, hogyha ő rosszul hallotta, vagy rosszul értette, és akkor mondta nekem, hogy az Ákos név is tetszik neki amúgy, de azért az Áron az jobbféle lenne. Között előre, hogy milyen nevet kér. Igen. Meséltettek olyant, hogy sírt, és te a másik szobából vetted az okot, megkérdezted tőle, meséld ezt a történetet el. Hát az volt, hogy pukiznia kellett, és nagyon fájt a hasam, és nagyon sírt. És akkor megkérdeztem, hogy mi abban, és mondta, hogy akkor hogy tornázni kell. És akkor rögtön jobban lett utána, és akkor már abba is hagyta a sírást. Meg... Tehát vetted az információt, hogy az a probléma, azért sír, mert fáj a hasa, pukiznia kell. Igen, igen. És aztán pukizott és elmúlt. Igen. Tehát megerősítést nyert az információ. Igen. És hát ilyesmi. Szépen. Köszönöm. A színházat még meséld el. Ja, hát az volt, hogy én játszottam a Gárdonyi Géza Színházba 2 évadot, és az egyik évadon a premiéren, ott voltak ugye anyáik is, és utána ilyen nagy buli szokott lenni ott tehát a hátsó részen, ahol ahogy a színészeknek van ilyen büfé meg ilyenek. És hát többen voltunk a gyerekszereplőkkel, és elmentünk játszani. De már kezdettük későn, és hát anyáik gondolták, hogy hát most már szólni kéne nekem, hogy menjünk, hogy már itt az idő, hogy menjünk haza. És akkor éppen valamilyen beszélgetős játékot játszottunk, és akkor éreztem, hogy nekem most oda kell mennem anyáékhoz, mert hogy ők akarnak valamit. És akkor
visszaszaladtam hozzájuk, és mondták, hogy igen, hogy most már menni kell, és mondtam, hogy maradjunk már még egy kicsit, és akkor mondták, hogy jó, akkor egy, tudom én, 10 perc, és akkor visszamentem, és akkor letelt a 10 perc, akkor még üzentem, hogy maradjunk már még egy kicsit, csak még egy kicsit, mert most olyan jól játszunk. És akkor utána nem volt az, hogy 10 perc után rögtön jöttek, hogy hát hol vagy, meg mint tudom én, hanem akkor tudták, hogy még akkor 10 percet én még szeretnék. Beépített mobiltelefon van a fejetekben is. Igen, és tudjátok használni. Igen, és akkor még nem is volt mobiltelefonom akkor. Az áruházakban, a tömegben. Ja igen, meg olyan is volt, hogy a áruházban nem találtam például anyát, és akkor szóltam neki, hogy én itt vagyok, és hogy én megvárom. És mindig azt beszéltük meg, hogy ha nem találok valakit, akkor nekem egy helybe kell maradni, és üzenni kell, hogy hol vagyok. És akkor majd ők mennek és megkeresnek. Hogyan üzensz? Behunyod a szemedet, vagy nyitott szemmel? Hát volt olyan, hogy nyitott szemmel, de hogyha mondjuk olyan krízis helyzet van, vagy nagyon fontos, akkor becsukom a szemem. De amúgy még ez is egy érdekes történet, hogy egyedül kezdtem el iskolába járni már, nem kísértek el anyáik, és hazafelé jövet, megbeszéltük, hogy egyedül jövök haza, elkísérnek még az elején, de egyedül fog már hazajönni, mert hazafelé már csak hazatalálok, ugye. És mentem, és éppen már úgy féle úton voltam, és mondtam, hogy hát ez az iskolatáska már annyira nehéz, hogy jöjjön már valaki elém. De így nyitott szemmel mentem az utcán, meg figyeltem a forgalmat, tehát hogy nem is volt lehetőség, hogy én most megálljak az út közepén, és becsukni a szemem, és tényleg anya kijött elém. Tehát, hogy... És mi történt utána? Hát utána még többször eljátszottam, de aztán anya már nem fogta az üzenetet, hogy... De fogtam, csak rátszóltam. Hát igen. Igen. Szuper. Eszedbe jutott még valami. Hát most így ennyi. Köszönöm szépen, legyen. Köszönöm. Most jössz? Jövök innen. Te Koska Orsolya vagy?